Az ilyen rajtokra egyelőre még várni kell, ám ez nem jelenti azt, hogy a kajakkenu társadalom pihenne. Sőt, a hazai lapátosok a jövő hét végén egy igazán kuriózumnak számító viadallal, az Ergométer kupával hivatalosan is elkezdik az idei évet. 1500 és 200 méteren is versenyre kelnek a kajakkenusok. Minden számban 30-an nevezhetnek az ifi és felnőtt kategóriákban, lesznek elő- és középfutamok. Hogy a téli felkészülési eszközzel bonyolított versenynek mégis köze legyen a vízhez, ezért egy fővárosi élményközpont medencéjében lebegő vízi színpadon helyeznek el 6 ergométert nagyjából így. A szakemberek szerint az ergo kupán nem a technikás, sokkal inkább az erőversenyzőknek teremhet babér, hiszen nem billeg a víz, nem kell tartani a borulástól, csupán a lehető legnagyobb erőt kifejtve kell húzni a szerkezetet. Az ergo kupáról természetesen nem hiányozhatnak a győriek sem. Kammerer Zoltán épp úgy ott lesz, mint Horváth Bence, Hérics Dávid vagy a 200 méter címvédője Szomolányi Máté, aki Bei Istvántól vette el az első helyet. Érdekesség, hogy Szomolányi Bei pályarekordját megdöntve diadalmaskodott úgy, hogy utóbbi tavaly kihagyta a versenyt. Ezúttal azonban mindketten ott lesznek, így igazán nagy presztízs csatára van kilátás.